vígjáték egy zenei menedzsmentben játszódik, tehát zenével foglalkozó emberek, és igazából ez egy felnövés történet, a főszereplőnknek a felnövés története, akit Hermányi Marian játszik, és ez a film egy kicsit rávilágít arra, mert van benne egy csodafaktor is, kap egy fentről, az univerzumtól egy kívánságfüzetet, amivel el tud tüntetni dolgokat, amiket nem szeret az életében. Kérdés az, hogy ez megoldás-e arra, hogy az ő élete az abba az irányba menjen, amit ő szeretne. Ami szépen lassan a film során elősegíti az ő karakterének a fejlődését, és hát szerintünk elkezdi a saját maga legjobb verzióját nyújtani vagy megtalálni. Szerintem egy ilyen varázslatos fordulat, vagy egy varázslatos eszköz, vagy felruházni egy karaktert egy varázserővel, picit valahogy elemeli a történetet, és kicsit mesésé teszi, és az ember kevésbé érzi azt, hogy ez egy komoly téma, ahol engem most edukálni akar egy film, hanem azt érzi, hogy de jó, ez egy mese, ebbe szívesen beleképzelem magam. 36 napot forgattunk, volt egy pótforgatási napunk, több mint 25 helyszínen voltunk, ami azért érdekes, mert nem nagyon kevés díszletben forgattunk, hanem ez egy ilyen költözős film volt, hogy mentünk helyszínről helyszínre. Van mögöttünk egy olyan másfél éves forgatókönyvfejlesztés, amire azért vagyok nagyon büszke, vagy szeretek róla beszélni, mert ez egy igazi magyar mozi. Az elmúlt időszakban inkább az volt a jellemző, hogy a magyar filmek valamit feldolgoztak, színházat, könyvet, hozzányúltak a zenéhez, de volt egy hátterük. Na, nekünk semmilyen hátterünk nincs. Akkor ezt legalább gondold át. Hát is kezdünk. Iszonyúan szerettem azt, amikor Kata úgy viszonyult akár a rendezői instrukciókhoz, hogy belecsempészte a színészi mi voltját, színészként közelített meg valamit, és nekem nagyon kedves és sokkal könnyebb volt a színésztől kapott instrukcióval menni, mint akár egy kőkemény rendezőtől, hisz ő színész bőrben is létezett már kamera előtt, és az, amikor a színésznek problémája van, akár egy jelenet megvalósításához, akkor tök egyszerűen, könnyedén segített, úgyhogy ezért én nagyon hálás voltam. Azt hiszem, sosem volt még olyan szerepem, ahol nem Unterman voltam, vagy egy olyan mellékszereplő, aki egyszer csak így feltűnik, megbolygatja a szálakat, és aztán eltűnik, hanem nekem végig, mint egy tasmán ördög, végig kellett forognom az egész filmen, és itt nem nekem okoztak mindenféle hatást más kollégák, hanem én okoztam hatást mindenki másnak, én kavartam fel mindent, és ezt egy 34 napon keresztül, napi 12 órában, ez brutális csinálni. Ez az agyi jelenlét és a kialvatlansággal való küzdés és a 100% nyújtása, meg a csillogás, annak a fenntartása az brutál nehéz volt. Hát tényleg azt tudom mondani egyébként, hogy aki szeretne egy másfél óra kikapcsolódást, némi üzenettel benne, hogy vajon elég az, hogy a külvilágtól várjuk a megoldást az életünkre, vagy tudunk proaktívak lenni vele kapcsolatban. Aki szeret nevetni, aki szeret elérzékenyülni, ráadásként nagyon szereti mondjuk a zenét. Szerintem nincs korosztályhoz kötve alapvetően, tehát hogy fantasztikus színészek vannak benne, és szerintem nagyon jó fele fut ki majd a történet.